Sziasztok, jó reggelt! Hát tegnap este nem tudtam tőletek elköszönni, mert levelült a kamerám, és valószínűleg nem jó a kábel, úgyhogy nem tudtam feltölteni, és nem volt otthon másik kábelem. De most sikerült pár százalékot rárakni most így reggel, itthon. És egyébként a süti az nagyon-nagyon finom lett, nekem nagyon ízlik. És tütőt meg fogom megint nagyobb adagban is csinálni idén karácsonyra, mert szerintem ezt mindenki szereti. Egyébként a mai terv az, hogy elmegyek este plazmázni, és be kéne még csomagolni az ajándékokat is, amiket szerettem volna tegnap is, csak ugye nem vettem Celluxot, mert hogy miért is vennék meg mindent egyszerre, amire szükség van, nem baj. Szóval, nagyjából ez az a mai terv, és szerintem a munkahelyemben is be fogok majd bejelentkezni. Egyébként amúgy nagyon-nagyon szép idő van, reggel 3-7-kor mentem futni, és nagyon-nagyon melegen volt, őszintén megmondom, téli túszba mentem. Azt hittem, hogy sokkal hűvösebb van reggel, de melegen volt, nagyon-nagyon jó idő volt, futottam 40 percet. És szerintem ezen a héten végig ilyen lesz, egy kicsit fúj a szél, de a napnak nagyon van ereje, érezzük, van ereje. Na mindegy, majd találkozunk. Egyébként végül egyedül jöttem, mert Norbi nem tudott elég vezetni napközben, úgyhogy ő inkább ment haza. Elég késő van már, nagyon későn értem ide, nem mindegy, szóval lerobbant az előttünk lévő villamos, és emiatt ugye egy csomót kellett várni. És akkor most megyek haza, megetetem Amirát, ellátom az állatokat, és akkor utána majd még, ha hazaértem, akkor főznem kell, de utána találkozunk. Na sziasztok, már itthon vagyok, és arra gondoltam, hogy beszélnék pár szót a plazmáról, hogy tulajdonképpen mi is az, és hogy mi ez a plazmaadás, amire mi járunk. A plazma a vér ugye egyik alkotó része, az egész vérmennyiség 55%-át teszi ki, és egyébként ez a vérnek úgymond a folyadék tartalma. Úgyhogy hát nem meglepő, hogy 93%-ban maga ez a plazma, ez is vízből áll. De ezen kívül tartalmaz még hormonokat, glükózt, széndioxidot és ásványi iónokat is. A plazmaadás egyébként, amire mi járunk, az tulajdonképpen ugye a vérnek ezt a plazma részét veszi ki, és ezt fogják később gyógyszergyártáshoz felhasználni. Szóval tulajdonképpen ez a plazmaadás dolog ez azért van, hogy ugye ebből gyógyszert tudjanak előállítani annak, akinek ilyen alapú gyógyszerekre van szüksége. És ez a plazma adás egyébként úgy működik, hogy ugye Budapesten is, még igazából országszerte is több helyen, kölyök, nem, a kutyám ugye felborítja az állványt, hogy több helyen vannak ugye ilyen plazma központok, ahova lehet menni, és ezt megelőzi egy vérvizsgálat, amit a plazma központ csinál meg, és hogyha minden rendben van, erre az eredményen nagyjából egy hetet kell várni, de van, amikor kevesebbet. A következő, ugye megvan a vizsgálat, akkor ugye engedélyt kapsz arra, hogy plazmát adjál, és akkor meg lesz az első plazmaadásod, ami úgy működik, hogy hát egy hatalmas tűben megszúrnak. Egyébként arra készülni kell, hogy ez jóval vastagabb tű, mint egy véradásos tű, szóval azért érezni, amikor beszúrják, főleg ugye, amikor hegesedik az érfal, és hogyha mondjuk valaki elég gyakran jár, mert elméletileg 3 naponta lehetne adni, mert annyi idő alatt terhelődik újra, de szerintem bőven elég az ilyen hetente, maximum 2 hetente járni, mert
Azért nyilván a szervezetnek is regenerálódnia kell egy-egy ilyen plazmaadás után. Az változó egyébként, hogy kitől mennyi plazmát vesznek le, tőlem 600 ml-t szoktak levenni, Norbitól olyan 800 ml-t, ugye ez nyilván függ a testtömegtől, a nemtől, meg még pár dologtól. És egyébként minden alkalommal, mikor plazmát adsz, akkor nézik a hemoglobin szintet, és minden ötödik alkalommal nézik a fehérje szintet is, hogy ezzel minden rendben legyen folyamatosan. És ez a gép ez úgy működik, hogy ugye levesznek egy résznyi vért, azt van egy ilyen centrifugális gép, ezzel kinyeri belőle a plazmát, és azt a vért, amiből a plazmát kinyerte, azt visszaadja a szervezetednek. Tehát ebben különbözik a plazmaadás a véradástól, hogy azt a vért te visszakapod, míg a véradásnál ugye nem kapod vissza, és ugye ez addig ismétlődik, ameddig el nem éri ugye a 600 ml-t, vagy azt a mennyiséget, ugye amennyit a donációval vesznek tőled. Igazából annyira nem vészes szerintem, tehát el lehet viselni, tényleg a tűszúrás az egyetlen dolog az, ami egy kicsit fáj, meg elő szokott fordulni, most nem ijeszgetni akarok senkit, de hogy rosszul van beszúrva a tű, igazgatni kell, és az nem azt mondom, hogy fáj, hanem inkább az, hogy kellemetlen érzés. De egyébként meg lehet szokni, és tényleg segítünk vele. Tehát aki beteg, annak szüksége van rá, és hogyha tudunk, akkor miért ne segítsünk. És persze nyilván, míg a véradásnál ugye csak egy csokit, vagy vizet, vagy bármit kapsz, a plazmaadás az olyan dolog, hogy fizetnek érte. Ez is helyenként változik, hogy hol mennyit fizetnek, de általában készpénzt és utalványt is szoktak adni. Ahova mi járunk, ott kapunk még csokit, kapunk szendvicset, kapunk vannak ezek az automaták, ugye, amik ilyen bedobósak, ugye, amik az utcákon vannak, ugye abból lehet kávét inni, vagy hát én mindig kakaót szoktam egyébként. És kapunk még egy ilyen izotóniás vizet, ugye ami azokkal az ásványanyagokkal tele vannak nyomva, amiket ugye a plazma ferézis során ugye a szervezetből elvonnak. És egyébként elképzelhető rosszul lét utána, én voltam már rosszul, nem estem össze, csak szédültem, nem szabad soha nagyon-nagyon hamar felállni a székből, még utána egy 5-10 percet nyugodtan ott lehet ülni, mert ilyenkor nagyon-nagyon gyorsan le tud esni a vérnyomás, úgyhogy erre nagyon kell figyelni, mert nem olyan jó érzés rosszul lenni utána. De én azt gondolom egyébként tényleg, hogy összességében megéri, és nem feltétlenül a juttatások miatt, hanem mert szükség van erre a plazmára. Egyébként például a tetanuszt is ebből állítják elő, úgyhogy arra mindig szükség van, és segítségre is mindig szükség van. Szóval én mindenkit bízhatok arra, hogy tényleg, hogyha nem is minden héten, de mondjuk havonta egyszer, vagy két havonta egyszer menjen el, mert minden icipici segítség is számít. Na szóval, ennyit szerettem volna elmondani a plazmaadásról, és szerintem el is köszönök tőletek, mert már késő van, és holnap találkozunk. Sziasztok!